még a bőre puha, azért ezek jók. Ez kemény egy picit? Nézem. Kicsit kemény ezt a fel. De az le is volt esve egyébként. Ja, le volt. Azt hiszem, hogy lehet nehézgetni. Hozott meg. Hagymavirág, snidlingvirág. Annak nem kell víz. Igen. Jó. Nagyon jó. Jó. Rengeteget fog teremni. Egytől tudsz, nézzétek meg, ott bujkálnak. Na jó. És akkor először nézzük végig, és utána szedjük le? Vagy Jó, most jó, megmutatok. Jó. Oké, sárga répákat.